Ez volt az első alkalom, hogy ellátogatunk Eszékre, és már az első percemben feltűnt valami. Eszék ugyan egy nyugodt, kellemes városbenyomását kelti, de a közelmúlt történelmének nyomait még ma is magán viseli. A belváros felé haladva hamar találkoztunk Eszék egyik jellegzetességével, a villamossal. A városban már több mint 100 éve közlekedik villamos, így a sínek szinte hozzátartoznak az utcaképhez. És nem is kellett sokáig várnunk, hogy egyet élőben is láthassunk. A sínek egyenesen a város főterére, az Antosztársevics térre vezetnek. Itt található Eszék egyik legismertebb épülete, a Szent Péter és Pál társzékesegyház, amely hatalmas neogótikus tornyával messziről is uralja a városképet. A főtéren és környékén azonban nem csak szép épületeket találunk, több házon ma is láthatóak a délszláv háború nyomai. Ezeket látva egészen más értelmet kap az a békés városkép, amit egyébként Eszék mutat. A belváros után elindultunk a Dráva felé, ahol már sokkal nyugodtabb környezet fogadott minket. A folyópart kifejezetten kellemes hely sétára. A Dráva, a sétány és a gyalogos híd együtt meg teljesen más hangulatot ad a városnak, mint amit néhány perccel korábban a belvárosban láttunk. Gyalogos hídra természetesen mi is felmentünk, fentről pedig szépen összeállt a kép, egyik oldalon a Dráva, a másikon Eszék, és még a főtér templomának tornya is visszaköszön a távolból. Innen már azt is láttuk, honnan indultunk. És persze egy bevásárlás sem maradhatott ki, találtunk is pár nélkülözhetetlen dolgot, például Pringles 3,5 euróért, citromos rozsújszkót 3,79-ért, és néhány egészen baráti 89 centes chipset, és barackos kuraszon már 2,5 euró volt. Napvégén pedig megálltunk a Varga csárdánál, ahol egy 11 eurós csavakba zártuk a kirendelet. Összességében Eszék egy kellemes nyugodt kisváros, ami nem a rengeteg látnivaló miatt érdekes, inkább a történelme, a Dráva part és az egész város hangulata miatt érdemes egyszer felkeresni. Később pedig egy napos kirándulásra szerintünk tökéletes.